Nagyon nagy szeretettel köszöntjük Önöket! Szép jó napot kívánok! Jó, egy héttel ezelőtt egy játékot hirdettünk, amiben arra kértük Önöket, hogy töltsenek fel fotókat Facebook oldalunkra. Facebook oldalunkra, ahol immáron 220-an lájkolnak minket, nekik ezúton is köszönjük, ha ön még nem teszi, akkor kérem tegye. Hány fotó érkezett? 15. Azt még mondjuk el, hogy az volt tehát a kikötés, hogy hozzánk, tehát a pincáron.hu oldalhoz, tevékenységéhez kötődjenek ezek a fotók, és lényegében valóban csak ilyen fotókat kaptunk, ennek nagyon örültünk. Köszönjük szépen! 2 bort hirdettünk, nyereményként egyik Jászdi Istvántól Lőce Dombi olasz Riesling, a másik pedig Gróf Butlerék új portugízerje. Ezt a kettőt megfejeljük egy harmadik borral is, ugyanis az egyik győztes, most már mondhatom, hogy győztes pályázónk, egy tragikus képet küldött, ahol egy palack összetört kopár. Majdnem elsírtam magam, de komolyan. Ezt szeretnénk neki pótolni, hát ha nem is pont azzal, egy újabb évjárattal. Köszönjük szépen, úgyhogy ő már egy ráspi kopár birtokosa. 2008-as évjáratból. A többiek, a másik kettőt pedig akkor azt hiszem kisorsolhatjuk egészen nyugodtan ezek Úgy van. után. Tehát akkor Szigeti Mátyás. Szigeti Mátyás ezennel. 2 példányban. Köszönjük neki a hozzá majd egyszer csak érkezik a kopár. És akkor azt mondjuk el, ha még nem tettük, hogy mindenki nevét annyiszor dobjuk be a kalapba, ahány fotót küldött nekünk. Jó. Makra Zoltán, ő ezek szerint egy fotót küldött, Kaszás Andi egy fotóval nevezett, Majoros Zsolt 2 fotót küldött, tehát 2-szer kerül a neve a kalapba, Puskás Ildikó 3 fotót küldött, és Janke Dávid 6-ot, kérem szépen. Úgyhogy ez úgy illik, hogy ő kapja a legnagyobb esélyt. Legalábbis nagyobb esélye van. Én megrázom, és az egyiket, a másikat. Tessék. Jó. Én azért egy kicsit beletúrok. Biztos, ami biztos, és akkor innen középről húzok egy nevet, és kérem szépen, aki egy palack Jászdi Istvánféle Lőce Dombi olasz Rieslinggel gazdagodott, ő nem más, mint Janke Dávid. Gratulálunk, Dávid. Köszönjük szépen. Sokat dolgozott vele, külön főzött is. Igen. Következő. Szintén Janke Dávid, hát ennyire azért... Nem? Úgyhogy nem, de akkor... Ebben megegyeztünk. Ebben megegyeztünk persze, hogy egy ember egy üveget nyer. Úgy van. És akkor kérem szépen, Puskás Ildikó, gratulálunk Ildikónak. Nyereménye egy Gróf Butler portugízer. Az előző évjáratot Kovács Antal mennybe menesztette a oldalunkon. Reméljük, hogy ez is majd hasonló sorsra jut fogyaszt egészséggel. Hasonló kvalitásokkal rendelkező bor. Ez is Ildikó, Puskás Ildikó azért is megérdemli, hogy ő nyert, mert 2 napig próbálkozott szegény, mert nem tudta, hogy kell fotót feltölteni, és megoldotta egyedül, úgyhogy külön gratulálok neki. És köszönjük neki. Játszanak velünk legközelebb is, és ne feledjék, pincáron.hu a kézműves borok lelőhelye. Úgy.